Sziasztok! Én vagyok Armin Kám 2000 és a Good Game Empire-ről csinálok most videót. Hát ez még az elején járunk, de majd lassan fejlődünk, mondjuk már 61. szintek vagyunk, úgyhogy nincs semmi baj. Na kezdjünk is bele. És régen voltam bent, úgyhogy sok mindent meg kell csinálnom, de nem baj. Mert őrgróf vagyok, de majd felfejlődünk másra, mert nem ez voltam, de régen játszottam most, az volt a baj. Na igen, közben megy a zene, hát így láttam jónak, majd meglátom, milyen lesz, mi lesz a jó. De jól van. Igen. Új üzenet. És akkor indulás a VR szigetre. Tehát sok mindent szoktam csinálni, mert sok TP-t kapsz, és könnyű elkap feladatok. Úgyhogy nem nehéz megjegyezni. Méghozzá még jutalmas kapsz, a bejelentkezel. Igaz, hogy az alapanyag, de nem baj, nem baj. Aki ismeri a Good Game Empire-t és már játszott vele, az nyilván már látható, meg aki tapasztalatból akart, mindent megmutatok ebben a videóban, meg majd a többiben a kezdőknek, hogy mit és mit kell csinálni. Hát most én mindent megnézek, és utána majd mondok minden más lényeges dolgot. Először is kimegyünk a térképre, a világ térképre, és elmegyünk az Öröktér Gletszerre. Már nekem már mindegyik megvan. Hát igen. Jó. Igen. Minden földrész megvan, de nem baj, mert fejlődünk mindegyikben. Csak hát egy kicsit most lassú, de nem baj. Itt is vagyunk. Na igen. Itt a legfőbb feladat az, hogy a szegények faluját felépítsük. De nagyon sok alapanyag. De nagyon kell rá gyűjteni, most meg is nézzük, mennyi is kell, mert már elfelejtettük. Ó, 120 000, hát akkor most mindent rápocsékolunk, és akkor majd még adunk. Pénzből az van elég, de alapanyagból még nincs, mert hát a maximum az 81 000. Jól van. Igen. Majd megint régen épülünk be, és akkor megint feltútózik az alapanyag. Hát igen. Én még nem azt mondom, hogy most kezdtem a videózást, de ez még az elején járunk ebben a videózásban, és akarok sok feliratkozót, és sokan lájkoljatok, mert hát az egy jó dolog. Na igen. Ez ugye a Viharszigetek, ez volt meg legkésőbb, és az Öröktér Gletser a leghamarabb, úgymond a térképen. Ja, hát a Viharszigetek azok nincsenek meg, mert az mindig lenullázódik sajnos. Nem tudom, miért így csinálták a készítők, de nem baj. Nem baj, mert fel lehet menni, fel lehet jönni erre. Na nézzük, mi a feladat. Épít, azt kell. Nekünk, jó, már csak egy favágót kell felfejlesztenünk. Remek. Igen. Azt majd fejlesztjük. Nézzük, nem vagyunk benne szövetségben. Ez nem jó. Hát a számot rakunk be egyet. Még egyszer ezt, tehát menjem. Ezen nem újjam. Na tehát megyünk az Égő Homok Királyságra, ami másodjára lett meg. Ugye ezt meg ki lehetett számolni az előzőkből. Igen. Hát most már megvolt. Ugye erre a videóra még nem kell. Én azt akarom, hogy tegyetek, de majd lesznek sokkal jobb videók. De akkor ez egy ilyen bemelegítő videó. Mert hát azért tapasztalat is kell a videózáshoz.
de nem baj. Na igen. Itt a lakóházat kell úgy látom fejleszteni. 10. szintre. Jó. Akkor nézzünk egy szövetséget magunknak. 84 üzenetem van, úgyhogy biztos küldtek szövetségi felkérőt is, úgyhogy valamelyiket ki kell választani. De sokáig tört ez a betöltés. Nem baj. Hát róla még annyit kell tudni. 11 éves vagyok, 5-es tanuló. Debrecenben élek. Hát mit mondjak magamról? Tulajdonképpen ennyi lenne. A játékos nevem nem az igazi nevem, csak ez így jobban néz ki, mint az igazi. Én gondolom, és szerintem ezzel mindenki egyetért. Valaki nem, akkor sajnálom, akkor ne értsen egyet, de nem baj, most nem ez a lényeg. Tehát térjünk vissza a Good Game Empire-re, amivel most játszunk. Nézzük meg a leveleket először is. Elveszett az erő. Az nem jó. Csak vajon melyik? Mert sok van. 3 van és 3 közül alig van. Aha, hát megnézzük. Szabi. Elfogadom. Twitterre itt van. Ja, ez a Szabi. Igen. Ó, igen, ez a legelső. Az nem jó. Jó, nem baj, visszafoglaljuk. Most a felkérőket kérjük. Szövetségi meghívó, ne bánja meg. Na mondtam, hogy lesz szövetségi meghívónk. Lehet csatlakozunk még, ezt nem tudom. Hát archívumba. Igen. De itt van még egy. Ezeket mint archívumba rakjuk. Ó, egy üzenet. Szia, most köszönöm. Pártin a szövet. Ezt rövid, hát ez megint lehet, nem baj. Még egyszer benyomjuk. És ennyi fért ebbe a videóba. Majd még csinálok Good Game Empire-ról videókat. Ez egy ilyen bemelegítés volt, de kezdőknek, mindenkinek akármilyen kérdés van, tudok válaszolni. Úgyhogy mindenkit kérek, hogy iratkozzon fel rám, és semmi baj nem lesz. Sziasztok!